Sziasztok! A mai videóban grafikus felülírást fogunk átmásolni egyik fájlból a másikba. Az előző videóban létrehozott légtérfogat vizsgálatot, hogyha már annyit dolgoztunk vele, akkor szeretnénk több fájlban is használni. Ehhez elengedhetetlen, hogy ki tudjuk exportálni, illetve a másik fájlba be tudjuk vinni. Nézzük is meg, menjünk bele, hogy grafikus felülírás kombinációk, dokumentációnál, és itt látható, hogy van egy ilyen kis exportálás ikon, rámegyünk, és gyakorlatilag kimentjük. Ám ezzel a bulinak még nincs vége, hiszen egyedi tulajdonságok alapján generálja ezt a grafikus felülírást, tehát ennek feltétele, hogy a tulajdonságokat is átmásoljuk. Itt rámegyünk, hogy mégse, vagy oké, és nézzük meg, hogy beállítások tulajdonságkezelőbe is bemegyünk, és ugye itt egy egész csoportot hoztunk létre múltkor. Itt ezt mindet kiexportáljuk azzal együtt. Kiírja, hogy nem szeretnénk osztályozást, és mindegyiket kijelölt tulajdonságokat szeretnénk átvinni. Lemegyünk, hogy oké, és gyakorlatilag kimentjük. Mentés. Most kiírja nekünk, hogy sikeres. Oké. Most megnyitjuk a másik fájlt is, és itt először mindig a tulajdonságokat húzzátok be, tehát beállítások, tulajdonságkezelő, és itt az importálásra rámegyünk, tulajdonság, és bemásoljuk őket simán, és itt gyakorlatilag látszódik, hogy mindent, amit múltkor létrehoztunk, egyszerűen átvitte. Ezután rámegyünk, hogy dokumentáció, újra visszamegyünk a grafikus felülírás, és itt megpróbáljuk beimportálni a légtérfogat vizsgálatunkat. Itt egyből meg is jelenik, rányomunk, hogy oké, és most húzunk két helyiséget, hogy lássuk, hogy működnek-e. Ugye a létszámot beírjuk nekik, mert az feltétele, hogy működjön a kis ábránk, és működik, mint a másik fájlban. Ilyen egyszerűen át tudjátok húzni őket. Sziasztok! Találkozunk a következő videóban.